Évekig fogva tartott, ütött, vert, prostitúcióra kényszerített két nőt egy Tolna megyei család. Kommandósok fogták el őket 2 éve. Az ügy most bíróság előtt van, azonban az áldozatok nem mernek elmenni a tárgyalásra, mert félnek, hogy újra találkozniuk kell fogvatartóikkal. A törvény adna lehetőséget arra, hogy ne kelljen velük találkozniuk, de a bíróság ezt nem engedélyezi, és írásban nem is válaszol a kérésükre. A nyugalom megzavarására alkalmas riport következik. A 2 évvel ezelőtti rajtaütés képei. Kommandósok csaptak le arra a családra a Tolna megyei pincehelyen, amelynek tagjai a vád szerint éveken át fogva tartottak, ütöttek, vertek és prostitúcióra kényszerítettek 2 fiatal nőt. Az egyik nő most nyilatkozott a tényeknek, kérte, hogy arcát ne mutassuk és torzítsuk el a hangját. Gyerekek azok rendszeresen látták azt, hogy engem bántalmazott. Volt olyan, hogy a nagyobbik fiam, aki most 10 éves, az látta, hogy vérben úszok, és csak kérlelte, hogy engem bánts, ne anyukámat. Ezt a nőt 2 évig, a másikat 8 évig tartották fogva. Ez a másik lány, aki ott volt, ő vele még rosszabbul bántak, ő a kutyájuk volt. Tehát az ő szavaikkal élve ő a kutyájuk volt. A feltételezett elkövetőket a bíróság 3-6 hónap után kiengedte az előzetesből, falujukban szabadon mozoghatnak. Közben az áldozatokat segítő baptista szeretetszolgálat kérését, hogy a tárgyaláson ne kelljen találkozniuk korábbi fogvatartóikkal, a bíróság nem engedélyezte. Kérték azt, hogy bármilyen más városban, bárhol nyilván megteszem a vallomásomat, én is, a másik lány is, csak ne egy helyen legyünk velük, és ezt nem engedélyezték, sőt, még büntetést is kiszabtak. 50 000 kell fizetnie a 8 évig fogva tartott nőnek, mert ilyen körülmények között nem mert elmenni a bíróságra, de akár le is ülheti. A tamási járásbíróság felettes szerve, a szekszárdi törvényszék szóvivője a tényeknek telefonon azt mondta, a törvény több lehetőséget is ad arra, hogy a sértettek a vádlottaktól elkülönítve tehessenek vallomást. Akár kiküldött bíróság útján is egy másik helyen, vagy akár a bíróság épületében, de ott is teljesen elkülönítve. Erről mindig a bíró dönt az adott ügyben. Hogy hogyan kell megérkezni a bíróságra, mely útvonalon, hol kell várakozni, és hogyan fogják őt beszólítani, ezt mind-mind írásban tájékoztatja erről a sértettet, tehát erről már tudomást szerez előre a sértett, és annak a tudatában jönnek el a tárgyalásra, hogy tudják azt, hogy a vádlottól teljes mértékben elszeparáltan kerülnek majd meghallgatásra. A bíróságtól semmilyen írásos reakciót nem kaptunk, semmilyen levelet, egyszer telefonon hívtak fel minket, a bírónak az asszisztense, április 24-én, és akkor ő azt mondta, hogy a bíró azt üzeni, hogy az aulában tudja lehetővé tenni, hogy várakozzunk, hogy rendőrök fogják kísérni a tanukat. Kértem őket, hogy írják le, levelet nem kaptunk azóta sem. A következő tárgyalás jövő hétfőn lesz. Írásos választ továbbra sem kaptak arról, hogy a bíróság milyen körülményeket biztosít arra, hogy az évekig bántalmazott és prostitúcióra kényszerített nőknek ne kelljen újra találkozniuk fogvatartóikkal a bíróságon, mondta a baptista szeretetszolgálat programvezetője. Szerinte a 2 nőnek akkora lelki traumát okozna egy ilyen találkozás, hogy nem tudnának érdemi vallomást tenni.